Üdvözlöm Önöket! Ez itt az Advanced Robotics podcast sorozatának, az ILX-eknek az újabb epizódja, amelyben egy partneri kapcsolat történetét ismerhetjük meg. Az Advanced Robotics, mint robotintegrátor, számos partnercéggel működik együtt, közülük az egyik a nagy felületű padlók tisztításához használatos robotok szegmensében tevékenykedik. E beszélgetésben alkalom nyílik arra is, hogy áttekintsük e piaci terület technológiai és üzleti fejlődését. Mester Sándor vagyok, az Advanced Robotics marketing kommunikációs leadje, beszélgető társaim ebben az epizódban Németh Dominik, az Advanced Robotics vezérigazgatója, és László Krisztián, a Reform Robotics ügyvezetője. Krisztián, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Sziasztok, köszönöm szépen a meghívást. A Domi mit tehetett? Eljött, mert ő a vezérigazgató. Köszönöm, hogy itt vagy. Szia! A mai beszélgetésnek a témája az, hogy két cég összebútorozott, ahogy a Krisztián fogalmazott, azaz partneri kapcsolatra léptek, és ennek megvannak az okai. A terület az ipari méretekben folyó padlótisztítás robotizációja. Első hallásra talán nem tűnik izgalmasnak a téma, de ami ebben a szegmensben végbe ment az utóbbi években, az rendkívül izgalmas, mint ahogy a robotizáció is szinte évről évre, hónapról hónapra változik. Technológiai értelemben milyen fejlődésen ment keresztül e szegmens az utóbbi néhány évben, Krisztián? Robbanásszerűen növekedett az elmúlt években a padlótisztító robotoknak a fejlődése. A legnagyobb változás azt mondanám, hogy a szenzor technológiának a fejlődése, 3D lidar technológia megjelenése ezekben a gépekben, ami gyakorlatilag lehetővé teszi azt, hogy 3D-ben szkenneljük az adott területet. Ugye nagy belmagasságú, hatalmas összefüggő területeket is nagyon jól tudjuk szkennelni pontosan. Mi azt eredményezi, hogy nagyon dinamikus változó környezetben is megállják ezek a robotok a helyüket, és szinte 5-10 cm-es pontossággal mindig tudják a saját helyzetüket. Ez azt jelenti, hogy ha például egy gyártócsarnokot veszünk, oda kerül egy trepné, ami tegnap nem volt ott, akkor ő nem jön zavarba. Nem, hogy nem jön zavarba, nyilván ezeket abszolút azonnal abszolválja, és az AI alapú útvonaltervezés miatt például 500 másodperc alatt újra tudja tervezni az útvonalát, ami a LionsBotnál nyilván ez a piaci átlag azért 5-6 másodperc, így erre nagyon büszkék is vagyunk. Majd a LionsBotról később. Most elsütötted a dolgot, de hát nem fogja meglepni a hallgatókat, hogy ez lesz az egyik fő témánk, igen. De nem is azok az objektumok, amik oda kerülnek, gyakorlatilag a dinamikus környezetváltozásnál, főleg egy logisztikai területen például a targonca mozgást, vagy az emberi mozgást, ahol nem ritka a 24 órás targonca forgalom, illetve műszak is, és ezektől sem jön zavarba a robot. Nyilván a targoncák esetében még egy automatikus mobil targoncát is bele kell vennünk, vagy többet is, mert ha már nagyon automatizált egy raktár, akkor ezek is előfordulnak. Abszolút, ezekkel is nagyon jól megküzd a robot. További fejlődés volt még ezeknél a robotoknál, hogy teljesen automatizálható a folyamat, tehát dokkolóállomással rendelkeznek, ami azt eredményezi, hogy magára hagyhatjuk a robotot, a szennyvizet leengedi, a tiszta vizet feltölti, az akkumulátort feltölti, ha az adott munka folyamat alatt akár lemerül az akkumulátor, vagy megtelik a szennyvíztartás, visszamegy a dokkolóállomáshoz, megtörténik a szennyvíz leengedés, vagy az akkumulátor feltöltés, vagy a tiszta víz feltöltése, és visszatér és folytatja ugyanúgy a munkát, tehát teljesen automatizálható maga a folyamat. Akkumulátor töltöttség szempontjából, illetve akkumulátor technológia szempontjából is nagyon sok fejlődésen ment át ez a piac. Az egyes modelleinknél például már 8-10 órás üzemidő is elérhető. Tehát így összefoglalva ezek a szenzortechnológia, és hát nyilván a mesterséges intelligencia megjelenése ebben az iparágban is, és ezeknél a berendezéseknél. És az akkumulátor teljesítmény növekedése, mert az is nagyon fontos. Igen, nagyon fontos. Ez teljesen párhuzamban van egyébként a logisztikai oldalon a egyéb területeinkkel, tehát ott is az AMR-ek, KGV-knél itt a szenzortechnika, az akkumulátortechnika, a technológia, az ugyanígy
ezek a fejlesztések voltak ott is az elmúlt pár évben, úgyhogy itt nagyon szépen látszik a technológiai fejlődés párhuzam több terület között. Az Advanced Robotics robotintegrátor még hozzá az intralogisztika és újabban az interlogisztika területén. Dominik, nem érzed, hogy Kakuk Tojás az a partner, akivel összebútoroztunk? Nem érzem ezt Kakuk Tojásnak. Nekünk nagyon régóta a takarítás ott volt mindig. Egy side businessként tekintettünk rá, mert ott vagyunk a logisztikába, a raktáron belül, és mindig azt látjuk, hogy esetek nagy részében azért nem lehet enni a raktár padlójáról. Nem is muszáj. De az AGV meg az AMR az nagyon szeretné, hogyha tisztaság lenne. Igen, és amikor viszünk azért egy robot technológiát egy raktárban, ott azért ezek az eszközök kényesek a tisztaságra. Már amikor elkezdtünk legelején foglalkozni ezzel az egész iparággal, itt a logisztikai robotra gondolok, akkor ott volt nekünk már, hogy ide valami takarítást meg kellene oldani, és körülbelül egy 4-5 évvel ezelőtt én már elkezdtem szemezgetni gyártókkal, és indultunk is egy adott gyártóval, igazából ott nem nagyon váltak be az elvárások. Itt nyilván nehéz az, hogy megismerd a gyártónak a supportját, a terméket tesztelni kell. Ez egy hosszadalmasabb folyamat, és most jutottunk el oda, hogy bízunk Krisztiánékban, a Reform Roboticsban, Lionsbot technológiában. Ők egy olyan szintű supportot tudnak adni itt a magyarországi importőrként felénk is. A gyártó is letett az asztalra, már látjuk, hogy mire képesek, hogy nyugodt szívvel merjük őket képviselni itt a mi portfóliónkban, a mi területünkön. Krisztián, beszéljünk most az üzleti fejlődésről. Szerinted mikor volt az a pillanat, vagy talán hónap, vagy év, amikor a magyar piacon beérett a dolog, és úgy érezted, hogy na most már húzása van ennek a szegmensnek? Hát nyilván mi már az elején éreztük, hogy erre szükség Nem kezdted volna el nyilvánvaló. Egy elég fiatal startup vagyunk. Láttuk, hogy erre van igény. Akkor volt talán a fordulópont, amikor az ügyfelek, a piaci szereplők felismerték azt, hogy ezzel nem csak költséget csökkentenek, hanem jelentős erőforrásuk is felszabadul azáltal, hogy padlótisztító robotokat integrálnak. Talán ez volt a fordulópont. Ha évben meg kellene határozni, akkor én azt mondanám, hogy első évben talán bemutattuk ezt a technológiát, és talán meg kellett mutatni a piacnak, hogy ezek már nem azok a robotok, amik még az első generációs robotok voltak, akár a 2010-es év végén. Nagyon sokat fejlődött azóta a technológia. Az az év, amikor ténylegesen megnőtt a kereslet, az az idei év lesz, és az igazán nagy boomot azt az elkövetkezendő 1-2 évtől várjuk, tehát nagyon jókor csatlakoztatok ehhez a rendszerhez. Nagyon meg vagyok nyugodva. Az a kérdés biztos felmerül az ügyfelekbe az elején, hogy mennyire lesz jó. Van, amikor túl sokat gondolnak, valamikor túl keveset gondolnak az új megoldásokról. Rengeteg tévhit keringhet a piacon egy új technológia kapcsán. Hogyan oszlatjátok el ezeket? Milyenek voltak a takarító robotokkal kapcsolatos tévhitek? Nagyon sok tévhit van még mindig. De én azt gondolom, hogy ti is a segítségünkre voltatok, mint például az intralogisztikai robotokkal, mivel egyre több helyen látják már, hogy az automatizálás az nem egy távoli dolog, hanem a robotok már tényleg köztünk járnak, akár az ipari területeken a intralogisztikai robotoknál. Tehát az első tévhit az, hogy azt gondolták, még túl korai lenne automatizálni, pedig már piacérett megoldások vannak. Abszolút, tehát a 19-es, 18-as években, amikor bejöttek még az első generációs robotok, azok ténylegesen nem voltak képesek arra, hogy emberi erőforrás nélkül teljesen automatizáltan működjenek. Mára már a 4. generációs robotoknál tartunk, tehát már ténylegesen képesek arra, hogy az adott munkafolyamatot elvégezzék önállóan. Az első tévhit az, hogy 100%-ban kiváltja ugye az emberi erőforrást. Nyilván ezzel szembesítenünk kell az ügyfeleket, hogy ez nem igaz. Arra azért nagyon büszkék vagyunk, hogy 85-90%-ban kiváltja, de ezek takarítógépek, tehát ugyanúgy napi karbantartást el kell rajtuk végezni, szélezni szükséges, hogyha esetleg olyan terület bár 0 centire meg tudjuk közelíteni az oldalt. Mármint a takarított terület széleit el kell rendezni. Tehát 85-90%-ban
jobban helyettesíthető. A másik tévhit az, hogy ezek nagyon drága technológiák. Ez mindig egy nagyon fontos kérdés, hogy az nagyon relatív. Az kezdeti beruházási költség lehet, hogy magasabb, sőt, biztos, hogy magasabb, mint egy tradicionális takarítógép, de itt a hosszú távú megtérüléssel, mint minden egyéb beruházásnál kell inkább számolni, és azzal kell számolni, hogy milyen erőforrás szabadul fel ezáltal. Ugye almát almával szoktunk összehasonlítani, nagyon sokan a tradicionális takarítógépekhez hasonlítják össze, és elfelejtik, hogy arra még azért rá kell ültetnünk. Ez a másik tévhit, nem képesek összetett feladatokat ellátni. Itt is ugye az adott robot akár az elésöprés el tudja végezni, felszívja a vizet, és gyakorlatilag egy tiszta környezetet tud eszközölni egyetlen egy áthaladással. Én úgy gondolom, hogy egyre több helyen látják már ezeket a gépeket, egyre több helyen látják akár az intralogisztikában ugye az automatizálást, és egyre elfogadottabbá válik már ez a technológia, és nagyon fontos, hogy ez már egy kiforrott technológia. Nyugat-európai országokban már több ezrével vannak ilyen robotok, csak hogy akár a mi márkánkat, a LionsBotot is említsem. Az ügyfelek, én úgy gondolom, hogy most már egyre jobban hisznek ebben a technológiában. Mennyire van meg az nálatok, hogy logisztikán belül, amikor megjelenünk egy ügyfélnél, a dolgozók részéről mindig megkapjuk ezeket a félmondatokat, hogy hozzák a robotokat, elveszik a munkánkat, stb. Ami nem igaz. Amikor mi automatizálunk, robotizálunk egy ügyfélnél, akkor mindig azon van a hangsúly, hogy a dolgozóknak a munkáját segítsük, könnyítjük, vagy a nem megfelelő mennyiségű munkaerőt pótoljuk automatizálással. Itt a takarításnál is ez fennáll, vagy itt azért tényleg lehet azzal számolni, hogy akár kiváltani munkaerőt, vagy inkább a meglévő munkaerőt át lehet csoportosítani olyan területekre, amik nem a monoton nagy terület takarítás, akkor inkább el tud menni akár szociális helységeket, magasabb minőségbe takarítani a takarító személyzet. Te sokkal többet tudsz közvetlen a piacról, ez hogy nyilvánul meg? Nagyon jó kérdés. Negatív kommenteket nyilván mi is kapunk ezzel kapcsolatban. Gyakorta a takarítást kiadják a vállalatok, ipari létesítmények, nem a core businesshez tartozik. Igen, kiszervezik a takarítást takarító cégeknek. És akkor viszont a takarító szolgáltatónál jelenik meg ez a probléma, úgyhogy mindegy, aki végzi végül is a takarítást, annak kell azt a bizonyos számítást okosan megcsinálni, hogy miért éri meg, igaz? Így van, abszolút. Én erre azt szoktam mondani, hogy mi nem vesszük el a munkát az adott munkavállaló elől, gyakorlatilag nincs munkaerő, aki elvégezze ezeket a feladatokat. És azt szoktam mondani, hogy melyik a jobb, amikor 12 ember feladatát végzi el 4 ember, vagy beállítunk egy olyan technológiát, ami 0-24-ben elérhető, olyan feladatokat, mint a padlótisztítás nagyon jól lehet automatizálni, de nagyon sok erőforrást igényel amúgy, amit nagyon sokan nem tudnak. Tehát ezt a repetitív munkát elvégzi egy robot, és a takarító személyzet az pedig a sokkal összetettebb feladatokra, hogy te is elmondtad, tud koncentrálni, ezáltal nagyon sok erőforrás felszabadul, és ha van is ugye emberünk, itt ugye elmondtam, hogy nincs ember jelenleg, és nagyon kevés az ember, aki a takarító szektorban szeretne, és az egyre kevesebb lesz a jövőben, és ha már van is emberünk, akkor miért használnánk el egy ilyen feladatra, ami teljesen automatizálható, inkább adjunk neki sokkal összetettebb feladatokat, úgyhogy ez hasonló, mint a logisztikában nálunk is, ez a fő cél, és igazából itt a kakuktojásra visszatérve ugyanaz a célunk, nektek is és nekünk is, tehát munkaerő optimalizálás, hatékonyság, növelés, fenntartható működés, ez ugyanúgy a takarító robotoknál, mint az intralogisztikai automatizálásban. Edukálni kell a ügyfeleket itt, igazából ez is egy jó megfejtés, mert nekünk konkrétan volt olyan példánk, egy cégnél demoztuk a takarító robotot, takarító cégnek ki volt szervezve a takarítás, de az ügyfél, a gyártó cég akarta, hogy robot legyen náluk, és a takarító cég meg azt éreztük folyamatosan, hogy szabotálja a
demónkat. Mert az ottani takarító azt hitte, hogy elvesszük a munkáját, és az ő munkaadója pedig támogatta a robotizálást, de amikor elmondtuk a dolgozónak, hogy figyelj, nem az van, hogy te holnaptól nem fogsz itt dolgozni, hanem nézd meg, nem kell neked tologatni a felmosót éjszaka, nem tudom, 4 órán keresztül, hanem ezt megcsinálja helyetted a robot, nem fogsz egy nap 5 kilométert legyalogolni, és akkor utána elkezdte megérteni, de ez egy olyan, hogyha ezt nem ismerjük fel, akkor ez akár egy üzletet is elkaszálhatott volna nekünk. Persze, ezek a robotok igazából erre jöttek létre. Az emberi munkaerővel közösen dolgozzanak, és az adott munkafolyamatot együtt végezzék el. Azt mondtam, hogy 85-90%-ban kiválható, tehát együtt végzik el magát az adott munkafolyamatot, és ezt igen, nagyon sokan az elején úgy könyvelik el, hogy bejön egy robot, én pedig megyek haza holnaptól, és nem kell. És ügyfél oldalról is egyébként sok helyen az van fejekben, hogy megérkezik a robot, akkor őt teljesen magára lehet hagyni, le lehet kapcsolni a lámpát, bezárjuk éjszakára az ipari területet, mindenki hazamegy, és éjszaka kitakarít a robot. Azért nem ennyire egyszerű. Nem 100%-ban, mint ahogy mondtad, hanem kell felügyelet, ugye ez a lényeg a történet. Nagyon sok az elvárás. Felügyelet igazából vannak olyan területek, ahol például nincs. Nagyon jól automatizálható már az egész folyamat. Viszont ugyanúgy kell takarítani a robotot, ugyanúgy kell ráfigyelni, persze néha azokra az alkatrészekre, amik magát a tisztítási folyamat minőségét szabályozzák. Úgyhogy igen, ez egy nagyon fontos kérdés, hogy mit vár el az ügyfél, és azoknak hogyan tud megfelelni egy ilyen gép, mivel azt látjuk nagyon sok esetben, hogy hatalmasak az elvárások, és hogy ahogy te is mondtad, ha már egy robot bejön, akkor onnantól kezdve már gyakorlatilag nem kell semmit csinálni, mert mindent elvégez a gép, akár még az ebédet is megfőzi. Tehát erre még sajnos nem. Még nem alkalmas. Krisztián, a robotika fejlődése szédítő ütemben folyik, és ezért elképzelhető, hogy az ember ebben a nagy sebességben nem jó partnert választ. A ti esetetekben hogyan folyt le az a döntési folyamat, amikor eldöntöttétek, hogy a LionsBotot választjátok, mint gyártót, és azt fogjátok képviselni Magyarországon? Milyen érvek szóltak ellene, és voltak-e más alternatívák is, akik közül ki kellett választanotok ezt a gyártót? És meg vagytok elégedve? Nem nyúltatok félre? Persze, nagyon sokat megnéztünk. Ugye nem volt egyszerű a döntés? Persze. Ja, nagyon sok szempontnak meg kellett feleljen. Hát a legfontosabb szempont az volt, hogy működjön, nyilván automatán. Meglepő módon. Figyeltük a supportot. Mármint amit a gyártó. A gyártó ad ugye felénk, és nyilvánvalóan ugye ezeknek, amit nagyon sokszor el szoktak felejteni, azért jó, hogyha takarít is. Tehát normális minőségben. Nem csak villog és csattog. Végzi el a munkát, igen. Az első szempont, ami alapján kiválasztottuk, hát nyilván egy piacvezető technológiákat néztünk meg, és a piacvezető technológiák között a LionsBot az egy elég előkelő helyet foglal el globálisan. Ami miatt még letettük a LionsBot mellett a voksunkat, az a gyártási minőség, illetve az összeszerelési minőség és a minőségbiztosítási rendszerük. A LionsBotnak van egy technológiailag Ázsia egyik legfejlettebb gyártóközpontja, ahol azt kell tudni, hogy mindent egy helyben gyártanak, és ahogy mondtam, nagyon komoly minőségbiztosítási rendszerrel rendelkeznek, 4000 robot per év kapacitással rendelkeznek. Ez volt az első szempont, hogyha beruháznak az ügyfelek egy ilyen robotba, akkor ne essen szét nyilván 1-2 éven belül, tehát az összeszerelési minőség. A második szempont maga a cégkultúra. Nekem nagyon tetszett az, hogy nem az volt az elsődleges céljuk, mint akár több más gyártónak is, hogy minél több gépet kihelyezenek a disztribútorhoz, hanem ők azt figyelik, hogy mennyi gép van kint ügyfélnél a piacon. Ezzel szembesültünk mi igazából más gyártónál, ahol ez volt a gyártónak az elvárása, hogy árassza a piacot, és nem a végfelhasználót, hanem az adott országokban a helyi integrátorokat, disztribútorokat, és neki nyilván egy eladás, ez nem egy jó üzleti gondolkodás hosszú távon. Így van, és a harmadik szempont, amiről te most ki is tértél, Dominik, az, hogy kizárólagos disztribútorral és importőrrel szeretnének dolgozni, és természetesen az importőr ugye, mint ahogy mi is, és választhatunk magunknak partner, de nem az van, hogy egyetlen egy fél év alatt gyakorlatilag megjelenik a piacon 32 disztribútor, és
egymással versengünk, tehát ez egy fontos szempont volt. A legfőbb szempont, amit már elmondtam, az a support, az a gyártói support volt, és az európai support. A LionsBotnak van egy európai raktár, illetve értékesítési központja, ahol az adott raktárkészleten kívül nagyon fontos, hogy európai LionsBot mérnökök is jelen vannak, és ők gyakorlatilag ugrásra készen segítik az európai partnereket. Nagyon sokan nem tudják, hogy nyilván a disztribútorok azok az első számú level 1 supportok. Itt nagyon fontos volt az, hogy ha írunk esetleg a második vagy a harmadik level supportnak, akkor ne 2 hét múlva kapjunk választ, hanem folyamatos kapcsolat legyen, és ez így is van a LionsBotnál, tehát ha nekünk van egy olyan feladatunk, amit meg kell oldanunk, és nem a hatáskörünkbe tartozik, akkor arra instans választ kapunk, és gyakorlatilag olyan rendszerünk van, ahol pár percen belül egy engineer felveszi velünk a kapcsolatot, és megoldódik azonnal a probléma. A legtöbb probléma ugye ezeknél a gépeknél 80%-ban szoftveres. Ezt nem gondoltam volna, azt gondoltam volna, hogy tartalékalkatrész, csapágy, ximmering, meg ilyenekkel van probléma. Nem, hál' Isten, tehát mechanikus az is problémák. fontos, hogy ne Kínából vagy Szingapurból érkezzen, ha kell neked, hanem egy helyi raktárból, így vagy van. európaiból. Saját alkatrész raktárral rendelkezünk, és nyilván az eladott gépeknek az ütemével mi folyamatosan bővítjük ezt a raktárkészletet, de hogyha nincs valami olyan fő komponens, vagy ha nem is fő komponens, inkább mellékkomponens, mert az mindig van raktáron, akkor ez 24 órán belül akár itt tud lenni, és hogyha egy nagyobb megrendelésünk is van akár gépekre, akkor nem kell Szingapurból szállítsuk, hanem gyakorlatilag Hollandiából egy héten belül, vagy akár pár napon belül tudunk reagálni az ügyfél igényekre. Szóval visszatérve, az ügyfél támogatás az egy nagyon fontos szempont volt, és persze elkezdtük tesztelni első körben a gépeket, ugye maga a folyamat nem az volt, hogy behoztuk a gépeket, és aztán már zúdítottuk a piacra, hanem több mint fél éven át teszteltük különböző környezetben, és amikor ténylegesen azt mondtuk, hogy minden környezetben jól megállja a helyét, akkor kezdtük el magát az értékesítést ezeknek a gépeknek. Amikor egy ilyen sorsdöntő elhatározásra juttok, hogy kiválasztjátok a megfelelő gyártópartnert, akkor nem csak a jelenét kell nézni, hanem a jövőjét is. Az a képessége megvan-e, innovációs képessége a partnernek, hogy az előre még nem látható igényeket is majd képes lesz követni. Abszolút. Kb. Egy 200 fős mérnökgárdából áll a LionsBotnak a csapata, és egy elsőkörös befektető által megjelent egy amerikai központ, megjelent egy új gyárközpont, megjelent egy 24 órás indiai support központ is, és folyamatos fejlesztéseket lát el. Jövő évben is érkezik például egy új gépünk a flottába, és ami nagyon fontos volt még így a kiválasztásnál, nyilván ezt akkor nem tudtuk, elmondták, és így lett. A visszajelzéseinket látjuk a fejlesztésekben. Tehát az apróbb visszajelzéseket is iktatják a gyártásba, és ez szerintem nagyon fontos is, ők is a disztribútoroktól kapják ugye az első számú visszajelzést. A kérdésedre, még az egy másik kérdésedre nem válaszoltam. Mi úgy látjuk, hogy nem bántuk meg, és nagyon büszkén képviseljük ezt a technológiát. Dominik, miért a Refon Robotics-szal bútoroztunk össze? Azért most már el lehet mondani ennyi kérdés után. Én nem akarom megismételni egy az egybe, amit a Krisztián mondott, de ez a support, amit ő kap a gyártótól, és amit mi kapunk tőle, ez a alfa és omegája mindennek, tehát ezen múlik egy projekt, hogy megfelelő szinten tudjuk-e az eladott gépet supportálni. Hiába győzzük meg az ügyfelet, hogy csillog, villog, gyönyörűen takarít, de ha egy banális hiba miatt valahol megáll, és nem tudjuk azt a hibát elhárítani a megfelelő support miatt, akkor meglőttük magunkat teljesen. Ez egy nagyon kicsi piac, és nagyon fontos az, hogy az ügyfélnek tényleg olyan berendezést, gépet ajánljunk, ami tökéletes az adott környezetben. Találkozunk olyan helyzetekkel, hogy az ügyfél mellé lőtt, és nem olyan gépet választott, vagy nem olyan technológiát, ami az adott környezetben az ő igényeit 100%-osan kielégítik. Ez nem az ügyfél hibája szerintem. Tehát én azt látom most a piacon, hogy fogják
az adott cégek, akik ilyenekkel foglalkoznak, van neki egy terméke, és mindenhova el akarja azt adni. Hiába nem odavaló. És tényleg most is a múlt héten is találkoztunk olyan esetben, 2 hete volt már, nem is tudom pontosan, ahol közösen teszteltünk a LionsBotot egy ügyfélnél, és utána megjelent egy másik robottakarítós cég egy teljesen nem odaillő géppel. És mégis meggyőzte az ügyfelet, hogy hagy teszteljen. És hogyha netánt úgy döntene az ügyfél, hogy azt fogja választani, akkor majd egy hónap múlva fogja a fejét, hogy hát ez nem biztos, hogy egy jó döntés volt. És nekünk Advanced Robotics-ként, mint integrátor, ez a nagy szerepünk, hogy az ügyfelet olyan irányba tereljük, hogy a megfelelő eszközt válassza, és ne az legyen az ő szeme előtt, hogy mi most itt neki egy terméket mindenképp el akarunk adni, hanem a megfelelő, számára megfelelő megoldást, de a Krisztiánéknál is már többször előfordult olyan, hogy egy adott területre azt mondta, hogy ez a gép nem idevaló. Ő ezt ki se akarja ajánlani, mert nem akar olyan esetet, amikor az ügyfél azt fogja érezni, hogy nem igazán volt megfelelő módon kezelve, és rossz terméket vásárolt. Tehát ez nagyon fontos üzleti gondolkozás is, hogy nem az van az emberek fejébe, náluk, meg nálunk is, hogy na a számok, minél többet adjunk el, hanem hosszú távon gondolkozunk az ügyfelekkel. Ügyfél elégedettséget szeretnénk elérni, hogyha van fejlesztés nála, akkor jöjjön vissza hozzánk, és tőlünk rendelje meg a következő gépet is. Azt hiszem, most egy nagyon fontos témát emlegetsz, célzol meg, Dominik, mert a szállítónak, a megoldás szállítónak, a gyártónak, a gyártót képviselő cégnek felelőssége is van az ügyfél felé, és egyben az iránt, a piaci szegmens iránt is felelősséggel tartozik, ahol dolgozik, mert ha elront sorban projekteket, rossz híre támadhat magának a szegmensnek is, elidegenítheti az ügyfeleket attól a megoldástól, attól a megoldás világtól, például takarító robotoktól. Mit lehet ilyenkor tenni? Amit Dominik is elmondott, és amit te is elmondtál, piacromboló hatása tud nyilván lenni ennek az egésznek, mivel hogy ez egy nagyon kicsi piac. Amit lehet tenni az ügyfélnek, körültekintően eljárni a vásárlásnál. Nálunk a folyamat az, hogy bejön egy igény, mi anélkül nem is adunk ajánlatot, hogy egyáltalán a területet és a környezetet meg nem vizsgáltuk volna személyesen egy bejárás alkalmával. Nagyon kevés helyzet van, amikor, de van egy-két helyzet talán az elmúlt évek során, amikor úgy jövök ki, hogy nem lehet automatizálni. Nem az a lényeg, hogy eladjunk egy gépet, mivel hogy az ügyféllel az igazi kapcsolat az akkor kezdődik, amikor eladtuk a gépet. Hiszen mi is 24 órában folyamatosan figyeljük ezeket a gépeket, és ha probléma van, legtöbbször ugye éjszakai takarítás van, akkor hívhatnak minket. A folyamat az, hogy bemegyünk a területre, feltesszük a kérdéseket, megvizsgáljuk az addigi takarítási szokásokat, majd kikérdezzük, hogy mi az elvárás ezekkel a robotokkal szemben. Bekérjük az adott alaprajzot, és utána készítünk egy teljes automatizálási tervet az ügyfélnek, ahol konkrétan meghatározzuk, vagy javaslatot teszünk, hogy milyen időtartamban menjen a gép, milyen berendezések számával lehet teljesen automatizálni a folyamatot, és ezután adunk egy árajánlatot, és az árajánlat rendben van, akkor pedig mi mondjuk az ügyfélnek, hogy nézd meg a saját környezetben, hogy dolgoznak ezek a gépek, tehát egy demót tartunk. A lényeg az, hogyha először esetleg mellé nyúltak, akkor ne csöggenjenek, mert erre van megoldás. Nyilván, hogyha valamiért belevágtak ebbe a dologba, akkor ezt meg akarják oldani, ezt a problémát. Ami talán még ennek a piacnak nem jótékony hatással bír, az a rövidtávú bérlések megjelenése. Viszont ez nekünk egy tökéletes lehetőség, mivel hogy ezeket a gépeket vissza is lehet adni ugye nagyon gyorsan, és akkor hívnak egy olyan megoldást keresnek, ami ténylegesen alkalmas az adott problémára. Tehát visszatérve a kérdésedre, körültekintően eljárni, és mi is azt szoktuk mondani, hogy akár nézzenek meg több gyártónak a termékeit, akár bemutatóteremben, akár saját környezetben, és az alapján döntsenek. Ne feltétlenül az ár alapján. Én tudom, hogy ez egy árérzékeny piac, de hiába veszünk, én is voltam például 1-2 hete olyan területen, ahol egy olyan gépet tettek be egy hatalmas, nagy belmagasságú területre, ami gyakorlatilag szonar technológiával rendelkezett csak, és persze elindul a robot, és folyamatosan elveszti a lokalizációját, tehát hiába adtunk ki pénzt az adott robotra. Én azt szoktam mondani, hogy melyik a drágább az, hogyha beruházunk egy kisebb beruházási költségen, és nem használjuk, vagy netán, nem az, hogy nem használjuk, megy a robot, de sokkal több
erőforrás, emberi erőforrás szükséges a működtetéséhez, mint az előtt, amikor valaki felül egy takarítógépre és végigmegy és megcsinálja, vagy az, amikor megnézem körültekintően, tényleg a technológiát választom ki, és nem. Az is egy nagyon fontos szempont nyilván, hogy mennyibe kerül a megtérülés miatt, de ne ez legyen az elsődleges szempont, főleg egy ilyen fejlődő piacon, ahol most már egyre többen látják a lehetőséget, és egyre nagyobb zaj lesz a következő években. Azt mondtad, hogy és akkor elküldjük az árajánlatot, és ennek az ajánlatnak, ha szabad ezt mondanom, nem csak az ár a tartalma, hanem egy megoldást is figyelembe veszel, és szerintem még a projektre is, a megvalósítás projektjét is vázolod, hogy lássa az ügyfél, hogy az álom hogyan valósul meg a ti közreműködésetekkel. Jól gondolom én ezt? Abszolút jól gondolod. Itt lehet, hogy nekünk maga az automatizálás, mivel ebben dolgozunk, és ezzel minden nap találkozunk, nekünk nem olyan idegen. De azért valljuk be, hogy az ügyfeleknek még mindig újdonság, főleg a hazai piacon. Lehet, hogy már nyilván nyugat-európai piacon, vagy amerikai piacon ez már nem annyira újdonság, de itt a hazai piacon még újdonság ez a technológia, tehát kísérnünk kell az első perctől fogva a megvalósításig, és nem csak a megvalósításig, hanem így jön a support. Ugye minden egyes árajánlattal mi is kiküldünk egy support ajánlatot, egy preventív karbantartási ajánlatot, hiszen azt szeretnénk, hogy folyamatosan működjenek ezek a gépek, és minél tovább működjenek. Úgyhogy ez egy komplex feladat, én azt gondolom. Nem csak arról szól, hogy minél több gépet kihelyezzünk, hanem arról szól ténylegesen, hogy azt a fajta sztereotípiát, ami most már pozitívabb, eloszlassuk, hogy ezek a gépek még nem tartanak ott, hogy önálló munkavégzésre használjuk őket, vagy még nem tartott a technológia, ezzel is nagyon sokszor találkozok. Ezek már ténylegesen működő technológiák. A Lionsbotnak is már több mint 35 országban van partnere, tehát működik, itt van, és ideje integrálnunk, mert sajnos nincs ténylegesen az a munkaerő, aki ezt majd el fogja végezni. A beszélgetésünk végéhez közeledünk, és ilyenkor a jövőbe illik tekinteni, mégpedig először is a technológiai fejlődés hogyan alakul ebben a szegmensben, tehetném föl a kérdést. Dominikkal, amikor fölkészültünk erre a beszélgetésre, mondta, hogy feltétlenül beszéljünk arról, hogy mikor lépnek ki ezek a takarítógépek az intralogisztikából az interlogisztikába, tehát hogy csak zárt térben tudnak a robotok takarítani, és amikor majd kimennek az udvarra, mert rengeteg ilyen takarítási feladat van, ott is megjelenhetnek esetleg? Várható abszolút a jövőben, hogy megjelennek. Nyilván láttam már ilyen robotokat, amik kinti területen, kültérben működnek. Több dologgal nyilván meg kell küzdeni, ugye a reflexióval, a szenzoroknak a folyamatos tisztítás, bár erre már ugye nagyon sok technológia létezik, úgyhogy ez abszolút várható, hogy a kültéren is, illetve minket azért érdekel, mert ugye most már az interlogisztika területére is átléptünk. Nagyon nehéz terület lehet, hogy ugye közterületek beszélünk ott a takarítást végezni. Nyilván, amire utaltál itt a Capra Roboticsnál, mi azért oké, hogy kültéren megy a robot, de ugye ipari területen belül, tehát ott feltetően nincsenek jogosultsággal nem rendelkező emberek, de azért, hogyha egy közterületen nézünk egy takarítást, ott azért vandálbiztossá kell tenni a gépet. Azért ezek nehéz dolgok, de várhatóan következő 1-2 évben biztos, hogy meg fognak jelenni ilyen gépek is. Seprőrobotok biztos. A seprőrobotok tekintetében szerintem van is kereslet erre, akár igen. Az ipari én elsősorban ipari alkalmazásra gondoltam, tehát nem közterületre. Nekem még 1-2 dolog itt a technológiával kapcsolatban bennem, ez mindig egy ilyen óriás kérdés volt, hogy mi a jobb irány, ha olyan gépet választunk, ami robotként indult takarítógéppé akar válni, vagy takarítógépet próbál a gyártó robotizálni. Nekem erre van egy gondolatom, de kíváncsi vagyok, Krisztián. De nem árulod el, csak megvárjuk. Na, halljuk. Remélem, hogy meg tudjuk válaszolni ezt a kérdésedet. Privát, magánvéleményed. Igen, ha már sok ideje ez megválaszolásra van. Hát a Dominik már régen gondolkozik, előnyben
van. Szóval a kérdésedre a válasz, sok területen láthatunk már tradicionális takarítógépgyártókat is robotizálás felé elmozdulni. Mi azt gondoljuk, hogy ez a technológia, amit kifejezetten erre szántak, illetve erre terveztek, ez jelen pillanatban jobban megállja a helyét. Azok a felokosított gépek, egy bizonyos szoftvergyártó által felokosított gépek, nincsenek olyan funkciók benne, amit ténylegesen például automatizálhatná a folyamatokat. Ezek a gyártók félelmetesen jók magában abban, amit csinálnak. Tökéletes és megbízható takarítógépeket tudnak gyártani, de talán azoknak a robottakarító gyártóknak sokkal több adat állt a rendelkezésre, mivel hogy előbb kidobták a piacra ezeket a gépeket, előbb elkezdték fejleszteni őket, mondjuk azt, hogy nekik nem volt az elején mit veszteniük, így nagyon sokat teszteltek. Például a Lionsbot és Szingapurban nagyon sok gépet eladott az első generációs robotokból, és rengeteget tanult. Lionsbot is egy 2018 alapult cég, tehát robotizálásban mondjuk nem sok helyzetben látunk nagy múltú cégeket, és szerintem ezzel versenyelőnyt építettek ki maguknak, míg egy tradicionális takarítógépgyártó ugye folyamatosan halogatta a piacra dobását ezeknek a gépeknek, mivel hogy nem tehette meg azt a maga hírnév miatt is, és a márka brand védelme miatt is, hogy kidobjon egy olyan terméket, ami működik vagy nem működik. Tehát a kérdésedre a válasz, mi azt látjuk, hogy ezek a robotok, amik kifejezetten erre lettek tervezve és gyártva, jelen pillanatban jobban megállják a helyüket. Gyorsan változó környezetben, töltőállomással, munkaállomással rendelkeznek. A kérdésre a válasz az azt, hogy igen, jelen pillanatban azt látjuk, hogy ezek a gépek jobban megállnak. Nekem is egyébként így ez volt a véleményem, vagy a meglátásom, hogy lehet, hogy a tradicionális gyártók tökéletesen takarítanak, de a robotizált részen picit el vannak maradva, és emiatt, ha az összképet nézem, akkor nem feltétlen jön ki egy olyan végeredmény a termékből, mint amire az ügyfél azt tudja mondani, hogy na ez az, ami nekem kell. Egy másik kérdés még igazából az elején a beszélgetésnek, hogy itt a technológiai fejlődés közben nem akartam ott belevágni. Kitértetek arra, hogy már takarító robot is van, meg AGV, AMR is van az adott területen, és itt mi nagyon jó a képbe tudunk kerülni, mint robotintegrátor a VacuSense-nek a megoldásával, amikor a szoftveren belül egy platformon lehet igazából nézni, hogy merre megy a takarító robot, merre megy mondjuk egy Agilox, merre tud menni egy harmadik robot, és ezek ugye tudnak egymással is kommunikálni. Mert sok esetben látunk ilyet, ugye Agiloxos irányból jöttek ilyen problémák ügyfeleknél, hogy mondjuk megy egy robottargonca, neki megy egy manuális targonca, és akkor ezeket hogy lehetne javítani. És itt is ugyanúgy jön egy robottakarító, jön egy manuális targonca, jön egy robottargonca, és hogy tudjuk ezeket a különböző szereplőket, akár egy platformon, egy felületen, csak egy kijelzőn informálni, hogy ha manuális targonca a sofőrt, hogy figyelj, legyél körültekintőbb, mert körülötted mozog valahol egy robot, és nem biztos, hogy látod a hátad mögött, nem menj neki, mert nem egy olcsó dolog. Igen, ez a többszörösen hibrid környezet, azaz többféle robot működik, és még megjelenik a humán vezérelt gépek sora. Mi is találkoztunk ilyennel, és van egy olyan projekt, amit kifejezetten ezért is nyertünk el. Ott ő például már megnézett robotokat 2-3 évvel ezelőtt, ez a partner, és nem volt képes ilyen környezetben működni, mert ott is voltak automata targoncák, sima targoncák, és meggyőztük, hogy nézzük meg, hogy a Lionsbot hogy teljesít, és nagyon gyorsan meg is nyertük ezt a projektet, mivel hogy tökéletesen tudta abszolválni. Visszatérve arra még egy gondolat erejéig, amit mondtál, hogy a tradicionális takarítógépgyártók tökéletesen takarítanak. Ez benned maradt, mi? Ez bennem maradt. Belenyúltam. Ezt ugye nem beszéltünk arról, hogy kik alapították ugye a Lionsbotot. Van egy nagy előnyünk, hogy az egyik alapító, az a szingapúri takarítópiacnak az egyik legnagyobb üzletembere, tehát ért a takarításhoz. Ez fontos, hogy értsen a takarításhoz, de csak a robothoz. Igen, egy higiéniai nagy kereskedőnek, az egyik legnagyobb kereskedőnek a tulajdonosa. A másik tulajdonos az pedig a Szingapúri Egyetemen robotikát tanító professzor. Ez óriási. Tehát ez egy nagyon fontos volt, hogy amit az elején is elmondtam, hogy de azért még takarítson is. Tehát a minőség, a takarítás minősége, főleg ti is tudjátok ugye az intralogisztikában, hogy
hogy nagyon fontos az, hogy a biztonságos környezetet megteremtsük, és ott nem mindegy, hogy milyen minőségben takarít a robot, hagy el vizet, stb. Tehát biztonságos nekem volt ilyen példám, teszteltünk még korábban egy más gyártót termelő területen, elhagyott vizet, az ügyfél azonnal mondta, hogy ez a gép ide nem jöhet. Vannak olyan területek, ahova így beserülhetsz. Igen. Megválaszoltam, igen, ez bennem maradt. Úgyhogy a minőséggel sincs probléma, a takarítás minőséggel sincs probléma. Én úgy gondolom, hogy minden összeáll ahhoz, hogy ezt a technológiát válasszák és integrálják. És végül, de nem utolsó sorban, a technológia után térjünk át a piacra, milyen változások láthatók elsősorban Magyarországon, de akár globálisan is ebben a szegmensben. A 2023-ban már átlépte az $1 milliárd piacot. Az igazság, hogy ezeket nem tudom globálisan. Nagyon jó előrejelzések vannak, úgyhogy ez egy hatalmas piac, és van egy jó hír, hogy Európában a legnagyobb a növekedés üteme. Magyar piacon nyilván növekedést várunk el, és ahogy mondtam, jól előkészítettük az előző pár évben, és az igazi növekedést nem csak mi, hanem több piaci szereplő is azt mondja és várja, hogy a következő 1-2 évben lesz az, amikor nagyon sok robot meg fog jelenni a piacon. Nyilván jó lenne, hogyha az állami támogatások, illetve a pályázati rendszer egy kicsit jobban támogatná ezeket a robotokat, vagy hogy jönnének olyan Európai Uniós források, aminek következtével felgyorsítható ez a folyamat, de alapesetben is azt látjuk, hogy nincs munkaerő, legtöbb esetben ugye most már vendégmunkásokat használnak, ez nem fog javulni, megoldás viszont kell. A takarítás az egy nem olyan összetett feladatnak tűnik, de nagyon sok erőforrás szükséges hozzá, és ezt meg kell oldani. Emlék volt egy hír erről is, hogy az egyik német autóipari gyártó több millió autót hívott azért vissza, mivel hogy nem megfelelő volt a takarítás az adott ipari területen, és a raktári területen, valamint a gyártásban sem, hatalmas költséget tud keletkezni. Valamilyen szennyezés történt nyilván a gyártásban. Porszennyezés történt, és ezek a robotok erre is jók, hogy 24 órában tudnak működni. Tehát a termelés közben is tudják igen, nagyon sok olyan terület van, ahol 24 órás a raktár is, és 24 órás a termelés, és egy folyamatos fenntartó takarítást. Ez nagyon fontos, hogy a megtérülésnél mi egyetlen egy műszakkal számolunk, de ugye ezek 3 műszakban tudnak folyamatosan dolgozni, 70-80%-kal kevesebb édesvizet használnak, 30%-kal kevesebb energiát használnak, nem szükséges villanyfény a működésükhöz. Erre azért is tértem ki, ez jövőben igazából ez már a jelenben is nagyon fontos tényező a fenntartható működés, és ezek a robotok ezt tökéletesen abszolválják. És Dominik, hogy látod a mi szempontunkból, most Advanced Robotics szempontjából ezt a szegmenset? Jó, hogy itt vagyunk, nem? Igen, a 2025-es évre szerintem óriási fejlődés lesz részünkről. Ugye mi nagyon örülünk neki, hogy együtt tudunk dolgozni Krisztiánékkal, Reform Robotics-szal. Elkezdődött már egy képzési folyamat. Nagyon fontos, hogy a mi technikus csapatunkat és az értékesítési csapatot is megfelelő módon, megfelelő sztenderdek elvén kiképezzék, hogy önállóan tudjunk minél hamarabb elkezdeni a piacon dolgozni, mert nyilván, mint integrátor nekünk az lenne a cél, hogy minél több feladatot át tudjunk venni az importőrtől, és hozzáadott értékkel kiegészítve az ügyfeleknek a megfelelő megoldást leszállítsuk. Úgyhogy itt nagyon gyümölcsözőnek gondolom a 2025-es évet. Krisztián, nagyon köszönöm, hogy itt voltál velünk. Nagyon szépen köszönöm a meghívást. Köszönöm. Dominik, szintén nagyon köszönöm. Köszönöm én is. És a hallgatóknak köszönöm a figyelmet.